férfias álca mögött Maga nem Remington Steel, őt csak én találtam ki. egy nagyon is törékeny nő áll. És a magában. Vagy te tudom. Remington Steel. Egy kicsit csinált magára, utána az, hogy raját most. Újra itthon, megkezdődött az X-Faktor előkészülete, így van. Jó, rajta, mint a pofát hallja. Los Angeles-t és néhány hetet Magyarországon tölt. Jajjaj. Nem bírja nyelni olyan gyorsan. Igen, még a abban tolmány. neked találmát Régi így. kedvenceivel, a non-stoppal és a nyári lányokkal. Jó. Végig a nyomában voltunk. Aztán példátlan jelenet játszódott le egy cedvédi szállában. Vendégek is voltak benne, amikor egyszer csak új vezetőség és új biztonsági szolgálat jelent meg az épületben, akik azonnal át akarták venni a irányítást. A személyzet szerint testi kényszert is alkalmaztak. A kamerák az akció egy részét megörökítették. A különös eset részleteit